Kedves testvérek, a tegnapi nap arról elmélkedtünk, hogy úton vagyunk, az egész élet egy út, amihez a hit, az üdvösséghez pótolhatatlan. Arról elmélkedtünk, hogy van egy szál, van egy kapocs az életünkben, amely Istenhez vezet, Istenhez köt bennünket, és hogyha az ember ezt a szálat elvágja, akkor annak súlyos következményei vannak az életében. Nagyon fontos az életünkben a bűnbánat, és azt is mondtam, hogy más a bűnbánat és más a búbánat. Más az, amikor az ember tud sírni, tud könnyeket hullatni, és ezen keresztül megtisztulni és közelebb kerülni a mennyei Atyához. Vagy más az, amikor a lelki furdalás, a bűnöknek a nyomasztó tudata szabályosan megfojtja az embert, mint ahogy azt Júdással is tette. És a mai alkalommal egy picikét tovább gondolva a tegnap elhangzottakat, szeretném megkérdezni nagyon őszintén tőletek és hát mindannyiunktól, hogy mire húz a szívünk? Mire húz a lelkünk? Merre tart az életünk? Amikor Erdélyben járunk és hazamegyünk, akkor gyönyörű halastavakat szoktunk látni a medencékben, de még az is előfordul, hogy a hegyi patakok sodrása mellett látunk horgászokat. És hát milyen az ember, ugye általában az emberek oda szeretnek menni, ahhoz a horgászhoz szeretnek oda telepedni, ahol nagy kapás van, ahol sok a hal. És milyen érdekes, hogy a horgásztól 50 méterre szintén ott van egy horgász, és ő nem fog semmit. Az emberek megkérdezik, hogy hát ez hogy van? Hogy létezik az, hogy te az összes halat kifogod, mi pedig itt szerencsétlenkedünk? Mire a horgász nagyon bölcsen megjegyzi, hogy én mindig tudom, hogy az a hal, az mire húz. Én tudom, hogy milyen csalit, milyen táplálékot kell bedobni annak a halnak, hogy az horogra akadjon. A Jóisten most nagyon őszintén megkérdezi a szívedtől, hogy mire húz a te szíved. Milyen szenvedélyek, vagy milyen függőségek csorbítják a lelki életedet, teszik tönkre életedet, vagy mások életét. A lelki Atya megterítette számotokra ezt az asztalt, ez az úrasztala, ahol a kenyérből Jézus teste, a borból Jézus vére lesz. Krisztus önmagát ajándékozva nekünk az Eucharisztiában. A világ is nagyon sok tekintetben minden nap megterít nekünk. Minden nap egy terített asztal vár bennünket, és milyen a felelősség, és milyen a döntés, hogy melyik asztalhoz szeretnénk letelepedni, melyik asztalhoz szeretnénk leülni. Azt az asztalt választom mindig, minden esetben, amit a világ készített? Vagy szeretek idejönni az úrasztalához? Szeretem a lelkemet felüdíteni, a hitemet fölfrissíteni az Isten igéjével, a tanítással, és legfőképpen az Eucharisztiával. Hát én sem jöttem hozzá üres kézzel, mert hogy egy kicsikét érzékeltessem, hogy mi mindennel szeret bennünket etetni és itatni ez a világ, hoztam néhány szemléltető eszközt.
Az első nagyon egyszerű, 130 forint a boltban, lencse. Talán emlékszünk még arra a szentírási részletre, amikor egy testvérpár megegyezett abban, hogy egy tál lencse főzelékért egyik eladja az elsőszülöttségi jogát a másiknak. Ézsó és Jákob története ez. Emlékszünk talán még erre a történetre, amikor Ézsó, a nagy vadász, visszajön a vadászatból, nagyon-nagyon éhes, és látja, hogy a testvére Jákob készíti a lencse főzeléket, megéhezik, és Jákob nagyon cselesen, kihasználva bátyjának az éhségét, felkínálja neki, hogy oké, én szívesen adok neked ebből, ha eladod nekem az első szülöttségi jogodat. És Ézsó elköveti az élete legnagyobb hibáját, azt mondja, hogy add ide nekem, és én átadom neked az első szülöttségi jogot. Annyira éhes, hogy nem tudja kontrollálni magát, nem tudja visszafogni magát, és a legnagyobb értéktől képes megválni egy szempillantás alatt csak azért, hogy tele legyen a hasa, hogy egyen. Tudjuk jól, hogy a világunk sok mindennel etett bennünket. Tudjuk jól és tapasztaljuk, hogy minduntalan arra törekszik a világunk, hogy fogyasszunk, és lehetőleg minél többet. De vajon vágyom-e egy másik terített asztalnak? Vajon mindig az a fontos, hogy a hasam tele legyen? Vajon mindig az a fontos, hogy kielégítsem a vágyaimat? Vagy szívesen jövök ide az Úr asztalához, és átérzem azt, amit Jézus mondott ott az utolsó vacsorán. Ez az én testem, mely értetek adatik. Ilyennel is biztosan találkoztunk már nagyon sokan, ez nem a reklám helye. Mégis ismerek, vagy tudok olyan gyárról, ahol ezt csinálják, ahol ezt készítik, és nagy-nagy, hatalmas betűkkel ki van írva, hogy olsd a szomjat. Ezzel olsd a szomjat. Hát nem tudom, ki volt már nagyobb túrákon, vagy munka közben kiszomjazott már meg nagyon, de én tudom, hogy akárhányszor ittam ebből, érdekes módon utána még szomjasabb lettem. Mert tudom, hogy ezek a cukros, löttyök, italok még eddig soha életemben nem oltották a szomjamat. Sőt, még szomjasabb lettem tőle. Még inkább azt éreztem, hogy szomjazom. Vajon most a mérleg másik oldalára gondolva tudok-e tiszta forrásból meríteni? Valóban azzal oltom-e a szomjamat, amiről Jézus így beszél a szamariai asszonnyal való találkozás kapcsán, hogy ha tudnád, hogy ki ad neked inni, talán előbb te kértél volna tőle, mondja a szamariai asszonynak. Hoztam egy vizet is, Balaton környékéről jön fel az a csodálatos víz, amely valóban képes az ember szomját oltani, amely valóban egy tiszta forrásnak mondható. De vajon a saját életemben tudom-e csillapítani a vágyamat, tudom-e csillapítani a szomjamat,
abból a tiszta forrásból, amelyet Jézus Krisztus akar nekem adni. Ez is ismerős. Gazdasági válság ide vagy oda. Nincs olyan település, nincs olyan kisfalu ma Magyarországon, testvéreim, ahol az a 3-4 kocsma, ami van, meg ne élne. Mert mindig van jó néhány embertársunk, aki nem bánná, hogyha a csapból is ez folyna. Valóban nagyon sok ember életét, nagyon sok házasságot, nagyon sok családot tesz tönkre. Az alkohol, a kocsma, a részegeskedés. Vágyom-e arra a tiszta forrásra, amelyet Jézus Krisztus akar nekem adni? Vágyom-e arra, hogy ő oltsa csillapíthatatlan vágyamat, hogy ő oltsa a lelki szomjamat? Testvéreim, bementem ma egy dohányboltba, és azt kértem az eladótól, hogy adja ide nekem a legolcsóbb terméket. Megdöbbentem, a legolcsóbb termék 820 forint volt. Ha csak egy hónappal szorzom be napi 1 dobozzal, már az önmagában rengeteg pénz, rengeteg kiadás. De ne is erről beszéljünk. Beszéljünk arról, hogy milyen levegőt szívok. Beszéljünk arról, hogy milyen levegő után kapkodok. Beszéljünk arról, hogy milyen a levegő körülöttem. Vajon jó levegő után kapkodok-e? Vajon a családom, a munkahelyem, az iskolám, az óvodám körülöttem jó levegőt szív-e? Hallottam olyan orvosról, aki térden állva könyörgött a páciensnek, amikor már készültek levágni az egyik lábát emiatt, hogy most még nem késő, még meg tudjuk menteni a másikat. Ha most abba hagyja, akkor meg lehet menteni. Az illető nem törődött vele, mintha meg se hallotta volna, kiment és rányújtott a következőre. Milyen levegőt szívok, milyen levegő után kapkodok. És hát nagyon sok mindennel lehetne még folytatni a sort. Vajon ez mit jelent az életemben? Vajon a technikai kütyük, a számítógépek, az okostelefonok mennyire tettek vagy tesznek engem függővé? Vajon meg tudok-e tőlük szabadulni egyáltalán? Függök-e ezektől? Döbbenetes, hogy mennyi ember életét képesek ezek is tönkretenni. Döbbenetes, hogy az internet, vagy a számítógép, vagy az elektronikai, technikai eszközök hány és hány embert láncolnak oda, nap mint nap, és teljesen elvágva magukat a külvilágtól, az emberi kapcsolatoktól, függővé tesznek. Vajon vágyom-e olyan szoros kapcsolatra az Istennel? Vajon akarom-e függővé tenni magamat az Istentől? Akarom-e, hogy ő irányítsa, ő vezesse a lépteimet, és átadom neki az életemet, hogy ő irányítsa? Őt is ismerjük, a pénz. Vajon mit jelent az életemben a pénz? És még mielőtt elkezdenék erről beszélni,
azért azt hadd nyomatékosítsam nektek, testvéreim, hogy nem arról beszélek, hogy nem kell megélnünk, hogy nincs szükség a pénzre, nagyon jól tudom, hogy szükség van rá. Mert amikor vásárolok, én is pénzből veszem meg. Amikor tankolok, akkor nekem is pénzre van szükségem. Viszont nem mindegy, hogy ez egy eszköze az életemben, vagy az Istenem. Nem mindegy, hogy az életemben ezt hogyan használom. Egyáltalán nem mindegy, hogy mit jelent az életemben a pénz. Hadd meséljek el egy tréfát is ezzel kapcsolatban. Sorakoznak a pénzek Szentpéter kapujában, és 500-as mehet, 1000-es mehet, de fennakad a 10 000-es. Megkérdezi a 10 000-es, hogy hát én miért nem kerülhetek be oda? Mire Szent Péter megszólal, hát téged sose láttalak a templomban, mondja. Ne féljetek, nem a pénzről akarok beszélni, csak arról, hogy az életünkben ezek a dolgok mit jelentenek. Vajon tudok-e ezektől függetlenül minőségi életet élni? Vajon tudom-e ezektől függetleníteni magamat? Gondoljunk bele abba a példabeszédbe, amit Jézus mond, amikor örökösödési vitában kérik fel döntő bírónak, és elmondja a példázatát a vagyon túlértékeléséről. Amikor arról beszél, hogy van egy ember, aki halmoz, aki állandóan gyűjtöget, és azt mondja, hogy még nagyobbakat építek, még többet gyarapítok, és végül megszólal az Úr, esztelen, még az éjjel számon kérik az életedet. Esztelen. Úgy is mondhatnánk, hogy eszetlen. Úgy is mondhatnánk, hogy mit teszel? Mi az életednek a célja? Mivel mérsz? Azzal, hogy milyen a másik telefonja? Milyen márkájú a cipője, a kocsija? Milyen a kütyüje? Amikor ezt tölti ki az életedet, akkor minden borul. Talán emlékszünk még Tolsztoj novellájára. A szegény ember megkísérti az ördög. Na, szegény ember, egész nap mehetsz, napnyugtáig, amit földet bejársz, az mind a tiéd. A szegény ember elindul, csak hogy egyre terhetetlenebb lesz, egyre mohóbb, egyre kapzsibb lesz, és ráesteledik. És az ördög röhög a markában, és azt mondja, elég lesz neked az a 2x1 méter, amiben majd eltemetnek. Kedves testvérek, az ember mindig több, mint a pénze. És gondoljunk bele a jézusi példabeszédbe. Milyen alapszavak vannak ott. Van már elég, pihenj, élvezd az életet, egyél, igyál. Nem minden reklámban, nem minden marketingben ezek a szavak jönnek elő. Milyen tervet készíthetett volna? Például szétosztom, adok belőle másoknak is. És ez az üzenetem lényege, hogy légy áldás másoknak. Légy gazdag az Istenben. Benedek pápa nagyon komolyan figyelmezteti a nyugati társadalmakat, hogy a gazdaság az nem egy önálló személyiség, és amikor a gazdaságban igazán helyére kerülnek a dolgok, amikor a gazdaság az egésznek a része, akkor járunk jó úton. Gazdag ember elmegy a rabbihoz, és megkérdezi, hol vannak a bútoraid? És a tiéd kérdez vissza, hát én átutazóban vagyok. És jön a válasz. Az életmódunk mindig jelzi, hogy hogyan élünk. A szerénység vagy a szegénység mindig segít bennünket, hogy túlságosan ne ragaszkodjunk. Éppen ezért mindig jól gondoljuk át, hogy hogyan használjuk a dolgokat. Légy gazdag az Istenben.
Gondolj a Szent Háromságba. Az Atya adja az életet a Fiúnak. A Fiú kiárasztja a Szent Lelket. Az egész Szent Háromság élete egy átadás. Tudom-e átadni az értékeket? Tudok-e másokat gazdagítani? És kedves testvérek, elérkeztünk gondolatom befejező részéhez. Mit jelent a felebaráti szeretet? Mit jelent a felebaráti szeretet gyakorlása? Jézus azt fogalmazza meg, amit szeretnél, hogy mások tegyenek veled, te is azt tedd. Honnan beszél ezt Jézus? Az Ószövetségből. Az Ószövetségben egy negatív parancs fogalmazódik meg, amit nem szeretnél, hogy tegyenek veled az emberek, te se tedd azt másokkal. Igen, amit akarsz, hogy veled tegyenek mások, te is azt tedd. Hogy a szeretet az nem ismer határokat, nem ismer korlátokat. Ekkor mondja el Jézus a példabeszédet arról a szerencsétlenül járt emberről, akit Jeruzsálemből Jerikóba menet kifosztanak, majd arra jár egy pap és egy levita, de egyik sem segít rajta. Végül egy ellenség néphez tartozó ember, egy szamaritánus segít rajta, bekötözi a sebeit, és segít a szerencsétlenül járt emberen. Az első kettő nézett, de nem látott. A szamaritánusról pedig ezt írja a Szentírás, hogy megesett rajta a szíve. Vajon megesik-e a szívünk másokon? Vajon tudjuk-e igazán gyakorolni a felebaráti szeretetet? Simon Weil írja, szeretni azt jelenti, mint meglátni, szemünk ablakán át, beengedni önmagunkba a másik ember fájdalmát, hogy nekünk is fájjon. Kedves testvérek, az evangélium szembesít bennünket. Adja Isten, hogy hátat fordítson most a világ porának, a terített asztalnál, Jézus testét és vérét magunkhoz véve. Valóban Isten felé közeledjünk, valóban hozzá kerüljünk közelebb, és ezen keresztül felismerjük embertársaimban Isten képmását, egymáshoz is közelebb kerüljünk.